Na, meg is jöttünk, úgy vélem felfedezni. Megjöttünk Angyalföldre, a 13. kerületben, Budapesten, és az alkalomból jöttünk ide, hogy ugyanis nyílt tartanak a budapesti közlekedés vállalatnak az Angyalföldi telephelyén, és ezt fogjuk mi is megnézni most. És egyébként, ami nektek feltűnhet, hogy most nem egy ilyen beállított videó van, nem egy full script videó van. Ez azért van, mert Matesz kollega most házon kívül van, és emiatt most nekem kell megcsinálnom ezt a videót, ő most Angliában szépen pihenget, hát én meg most dolgozom. Egyébként írjátok meg kommentbe, hogy mennyire jó ez a tartalom, nem tudom mennyire hallatszódik a hang, de hogy mennyire jó ez a tartalom, mert hogyha jó, akkor lehetséges, hogy fogunk ilyet csinálni. Illetve még arról is írjatok, hogy ezt a főcsatornán látnátok inkább, vagy inkább egy külön csatornát, mondjuk egy vlog csatornán. Ami miatt mi jövünk, az ez a villamos lesz, ezen a Minden igaz bengáli van, és akkor ezt is megörökítjük. Nem miatta jöttünk még. Ott már, ahogy látszódik, már jön, csak nem akarok kilépni a biztonsági sávra. Itt jön a bengáli, a házi csuklós, vagy vállalati csuklós, sokfajta neve van. Vajon fel fogunk férni? Terültéből villámcsapás. Elég régi tátra. Nagyon szépek egyébként, hogy nekem ezek a kedvenceim, a régebbi tátrák, az újabbak sem rosszak, de nekem, mint délpesti srác, nekem a Hannoveri lesz mindig is az igazi. Ezek a régiek nekem nagyon tetszenek, kapcsolatban ez a gomberendezés nekem nagyon tetszik, meg ezek a régebbi gombok. Ezek engem valamiért a régi orosz metroknak a gombjaira emlékeztetnek. De egyébként nagyon, nagyon szép. Na, most nem volt nagyon sok belső felvétel, azért, mert eléggé sokan álltak már így is a sorban. Nem akartam feltartani most a nálam kisebbeket, és most azt akartam, hogy most azért ők is sorra kerüljenek valamikor. Biztos, hogy vissza fogunk még menni, és akkor még egy picikét átnézzük a villamost. Ahogyan lehet. Hátul ugye van a tárolótér, meg itt még egyéb műszaki berendezésekről lehet megismerni. Valamint szerintem itt lesz a tesztvezetés. Nem, ott a relikvia bolt van. Ó. Ami engem mondjuk ott érdekel, az ipari csuklós, mert a hannoveri mellett nekem még egy darab kedvencem van, az ipari csuklós, és hát sajnos amiket meg fogunk látni, azok már mind leselejtezettek. Mert egy bizonyos pályaszámcsoport felett ezek már selejtezve vannak. 1461, azt hiszem, de majd ki fogom ideírni, hogyha ez nem igaz, vagyis hogy akkor kiírom a pontos pályaszámot. De az biztos, hogy én ezt még itt meg akarom nézni, nem tudom, meddig lehet itt bejönni. Itt van például a 1480-as, ami mondjuk azért is egy szívemnek egy, nem is az, hogy fájó pont, de hogy egy fontosabb villamos, mivel ez még régebben szávás volt, ugyanis 1470 felett az ipari csuklósok 2000-es évek végén átkerültek a szávába, ugyanis amikor kiváltották az UV-kat Hannoverire, arra nem gondoltak, hogy hát a Hannoverikkel is még lesznek problémák, és emiatt kellettek még az ipari csuklósok besegítésnek, például az 50-es, a 42-es, az 52-es vonalra, és hát emiatt átjöttek hozzánk az ipari csuklósok. Nagyon sok videó fent van erről egyébként az interneten, hogyha valakit érdekel. Becski Andrásnak a videóit tudom ebből ajánlani. Lehetséges, hogy be is linkelek egyet a leírásban, de ami biztos, hogy szerintem ez egyébként a legszebb villamos a világon, hogy engem a Tátra meg a Hannoveri sem tud annyira megmozgatni, mint egy ipari csuklós, de azért a Hannoveri még eléggé közel van hozzá. Ugyebár, ahogy látható volt, hát nem lehetett ipari csuklósba beülni, de hát itt egy lefejezett ipari csuklós is, hát ahogy látom, a kisebbek, nagyobbak, mint beülnek az ipari csuklósba. Hát ők is tudják, melyik az igazi legjobb villamos. És mennyit hátrás fog majd a nyakamnak esni.
nagyjából most itt félre vonultam egy picit nyugisabb részére, ugyanis ez az utolsó olyan videó, vagy talán az utolsó előtti, ahol még matematikos vagyok, ugyanis nevet fogok változtatni, azt még nem mondom, hogy mi, hát majd látni fogjátok. Szerintem nagyon jó lesz egyébként ez a név, ugyanis úgy tartom, hogy már a matematikos név nem annyira egy komoly név, valamint hát az túlságosan összefort velem, miközben már ketten csináljuk a videókat ugye Motesszal, ugye ő mint operatőr, én pedig mint aki írja a scriptet, vág, illetve aki szerepel nagyjából. Nem nagyjából, nem én szereplek. Itt, ahogyan látható, például az ajtónak a mechanikája is látszik. Akit érdekel, annak megmutatom. Illetve ott ugye a BVG-nél pedig még ugye egyéb műszaki berendezése is látszanak. Bocsánat, hogy egy picit érthetetlen a beszéd, csak mellettünk éppen beindítottak egy eléggé hangos motort. Na, egy felújított tátra. Ahogy látható, egy picit belülről máshogy néz ki. Alapvetően újabb minőségi kapcsolók vannak bennem, ugye ezek német gyártmányú kapcsolók. És itt van hát futár, ami be is van kapcsolva. Így. Csak alapvetően ugye a fedélzeti gép sem él. Itt ugye látható ugye például a váltóállítók, hogy ugye a menetárammal állíthatók ugye a váltók. Valamint ugye ez itt ugye az egyedi ajtókezelésnek ugye a kapcsolója, oldalválasztó, mind a két oldal. Ez ugye az zárt állapotban vannak, ezt ajtójelzésnek szoktuk hívni. Ez ugye az ajtózáró. Itt a oldalt van az ablaktörlő, amit eléggé szeretnek is. Én most nem fogom azért még egyszer, jó, most gyerek leszek. Letörli szépen. Azt nem szereti ugye, hogyha nem folyadékkal törlöd, mert akkor eléggé megkarcolja az ablakot. Itt pedig már kivették az irányváltó kulcsot. Ez egy eléggé komolyabb terepasztal már, ahogy látom, mert külön vezérlései vannak állomásonként. És ott jön is már egy régebbi színezésű hannoveri. Minket ettől a pályától tisztára ilyen Hannover hangulatom lesz, mert ott vannak ilyen pályák még. Nálunk inkább ugyebár a betonpaneles pályák a jellemzőbbek. Egyébként ez egy nagyon értékes, egy nagyon szép gyűjtemény. Itt látható a Nostalgia 12-es. Ez most Rákos a Kossuth utcáig fog közlekedni innen. És egyébként nem csak ez egyetlen egy retro járat van, hanem 3 van. Egyen már utaztunk, ugye a Bengálival. Van a Nostalgia 14-es, van a Nostalgia 12-es és a Retro 11-es. Azt még nem kaptuk el. Azzal szeretnék most kimenni Újpest központra. És majd utána szerintem vissza, és nem tudom, lehet, hogy másik villamosra fog visszajönni, mert még az időbe vissza is kéne érnem. Megyünk is vissza a kocsi színbe. Csak ki kellett rohannom egy vízért, mert azt elfelejtettem hozni. És a Nostalgiával akartam jönni, csak hát több perc nem indult el a Kossuth utcától, szóval úgy voltam, hogy akkor menjünk normál 12-vel. Ez is tátra. Nem, hát az nem, a Nostalgia nem tátra, de hát legalább van egy kis Angyalföld vibe-unk, van egy kis tátránk. Pedig az elején is látszik az utastér, szóval most nem fogok most másoknak a pofájába tolni a telefonomat. Itt látható egy leselejtezett ipari csuklós. Hát még szegényke félig megvan, bár már a fényszórója be van törve, ahogy látom.
Mert még van pár darab, csak most itt a kerítésből videózok. Hát rajta az elején nincsen pályaszám, gondolom nem gondolom, hanem a csatlás része le lett kapva, és a csatlásnak a fedele. Hú, ez milyen jó indexkép lesz. És ott is van még egy, meg ugye a 1480-as. Bár ő már még egy picit jobban szét van kapva, hogy látom. De visszajöttem a táfrába, és most lehet ajtót zárni. Megberegtetjük. Közben nézzük a tükröt. Be is záródik. Milyen meglepő. És utána megkinyitjuk a jobb oldalét. És már jön a Muki. Ezzel fogunk majd mi is menni. Soha nem voltam én Mukival. De az biztos, hogy nagyon aranyosan néz ki szerintem. Na és innen a gyönyörű, szépséges Rézvirág utcai buszmegállóból búcsúzom tőletek. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, illetve nézzetek meg a többi videóimat, illetve majd írjátok meg kommentben, hogy egyébként ez jó videó volt-e olyan tért, hogy legyen ebből több. Illetve, hogy ez ezen a csatornán legyen, vagy esetleg egy új csatornán ketté választva külön tartalomtípust. Na, sziasztok!